hiányzik a kihívás és a téli mozgás, az most itt ezt megtalálja a Zúzmar a félmaraton és futó fesztiválon. Csitikén, neked hogy megy a téli alapozás? Az az érdekes, hogy én télen-nyáron csak és kizárólag kint a természetben szeretek sportolni, úgyhogy neked köszönhetően ma is lesz egy rendkívül mozgalmas napom. Rendben, akkor hajrá! ezer-hatszázan neveztek ebben az évben, be is teltünk minden távon, és ami érdekes, hogy 3 éve volt az első esemény, akkor 2400 nevező volt, tehát úgy néz ki, hogy igen, igény van Magyarországon télen, januárban, hóesésben, fagyban mindig igény van egy futóversenyre. Félmaraton párban a József Attila Színház égisze alatt Hajnoszki Balázs kollégámmal én futom az első kb. 10 kilométert, ő pedig a maradék 11-et. Remélem bemelegítetted a bokákat és a térdeket. Milyen talajon egy rossz lépés, egy eltúzás végzetes lehet. Hogy készültök egy ilyen hideg téli zimankós zúzmarás futásra? Meleg ruhával, semmiköz, meg félmaratonon indulunk. Én a félmaraton mánia miatt vagyok itt. Minden évszakban lefutok egy félmaraton, és ott a végén kapok egy összesített érmet. Gyerünk, nyomjad neki! Keményed! Vigyázz rá! Agresszív katica! Szilveszterkor nem voltunk a szügetőn, és akadályverseny kezdődik itt, igen. Igen, a kettes kifutóból Csitári megindult, hogy az szépen megy, micsoda rajt, micsoda vágta be magutni a célba, úristen! Lenes! Téli időben, ilyen nagy távra kell-e különösen valahogy másképp készülni, mint nyáron? Én igazából ugyanúgy készülök, folyamatosan futok, hogy a testem hozzászokjon a hideghez, úgyhogy teljesen jó. Egyedül is el tudsz menni ilyen nagy távra, vagy azért jó, hogy ilyenkor van egy verseny, amikor sokan segítenek? Persze, szerintem nagyon motiváló az, hogyha van egy ilyen nagy tömeg, egy nagyon jó hangulattal, szerintem ez tök jó. És ez már a cél egyenes. Csiti meghúzza a végét. Lehet-e vele tartani a tempót? Pilot! Megindul a focista, igazi 30 méteres sprintember. Júj! Mit tud ez a fiú? Elszakad mány! Egyéni verseny! Egészségügyi vagy netán toxikológiai szempontból egy ilyen téli zúzmanás futás milyen hatással van a szervezetre? Szerintem ez csak jó. Az ember hajlandó otthonról kimozdulni ilyen hűvös időben, amikor gyakorlatilag legszívesebben otthon begubózna, ülne, olvasna, semmit tenne, de nem, ilyenkor is össze kell szedni magát az embernek, fölvenni 2 gatyát, 3 felsőt és kimenni mozogni. Próbáljuk meg megcsinálni, hogy 2019-ben egy kicsit többet mozog az ország. Gondoljatok bele, a lakosság 60%-a túlsúlyos, és ez a futás, az hihetetlen jó. És ha ma valaki elkezdi, akkor szerintem ősszel kiválóan le tud már futni egy félmaraton. Na, hogy érezted magad? Büszke vagyok rá, a cél egyenes, mert még telefonon a kezedben is tartottad a tempót. Így van, ragyogó volt. Hát kellemes kis évindító futás volt, úgyhogy bízom, hogy a folytatás is ilyen lesz. Mondjuk én még ilyen hidegben nem nagyon merészkednék is sokszor futni, de neked továbbra is megvan a kedved hozzá? Én mindenképpen mozognék, mert azt gondolom, hogy ha bemelegítünk rendesen, akkor nagy baj nem lehet, hogyha jól felöltözünk, nem fázunk meg, akkor ez egy tök jó dolog. Egy dologra figyelni kell, hogy utána le kell nyújtani, mert egyébként 2 napon keresztül szenvedsz attól, hogy fáj minden az embernek, hogy fontos a nyújtás, sportolás után is, nem csak előtt. Jöhet zúzmara, jöhet hó, jöhet eső, kint a helyünk a sportpályán.